Szia, Gizi. Hát te... Gyulácska! Csókolom, Gizike Szervusz! Megtetszik engedni Gizike néni, hogy táncra kérjen? Nem szeretem én ezeket a modern dolgokat, de gyere, menjünk, táncoljunk! Szétpereg egy néma álom. Pereg az álmom. Mocskos hajnali égen, villanó fényű képen nézem. Repülök éppen, nyomtalanul száll el a szó. Keresem a választ, amíg az a rossz, ami jó. Hol az, aki választ? Hol az, aki mond valamit? Mond valamit. Éjszakában az égre szikra csillagok szállnak égre. Földet érve megfakult ocska vásznon, pernye lesz itt ma minden álom. Hamis az álmom, keresem a székek alá behajított képet. Keresem a fények elé tolakodó árnyat. Keresem a hold hidegét, hold hidegét. Repülj, de várj, repülj, de várj. Gyere hát, siess, hamarosan véget ér az év. Repülj, de várj, repülj, de várj. Gyere hát velem, oda, hol a csillagföldet ér. Nyomtalanul száll el a szó, keresem a választ, amíg az a rossz, Mi van, ami Füge? jó. Lelki Hol az, aki vérzés? választ? Hol az, aki mond valamit? Már 3 levelemre nem válaszoltál. Valamit. Azt hittem, beteg vagy. Nem vagyok beteg. A bátyáddal összecimbiztünk. Már úgy hív, hogy sógor. Mit csináltatok? Nagyon hiányzom. Szia! Szia!